Szekszárd polgármestere vitte ki a szépkorúaknak az önkormányzat karácsonyi ajándékcsomagjait csütörtökön. Idén már negyedik éve szervezik meg az időseknek szóló jótékonysági akciót. Csütörtök reggelig több mint 5000-en, egészen pontosan 5011-en regisztráltak az ajándékokért. Amit erre hétre terveztünk, azt sikerül kiszállítani. Azonban sokaknak tavazoljuk azt, hogy nincsenek otthon az emberek, ezért azt kérlem, hogy aki regisztrált és szeretne csomagot kérni, ő mindenkit arra szokjon otthon, hogy át tudjuk adni a csomagot személyes találkozás vagy készfogás, vagy bármi nélkül, érintkezés nélkül. A csomagokat két alkalommal próbálják meg kiszállítani a polgármesteri hivatal munkatársai, azok pedig, akiket egyszer sem találnak otthon, később a piac téren vehetik át az önkormányzat felajánlásait. 10 autóval hagyjuk a városban egyébként a csomagot, tehát minden meg van szervezve. A csomagokat úgy állították össze, hogy azokban tartós élelmiszer és édesség is legyen. Így főzésre és akár ajándékozásra is felhasználhatóak a benne levő dolgok.